Zeckec. Csak azt nem tudom, hogy önök mire fizetnek rá. Most tudom, a csaugi azt mondta, hogy hello, tessék. Azt sem mondta, hogy dajn hanyas. Pedig ugye mi is kellett volna jelentkezni. Én bejelentkeztem, uram. De azt mondta nekem, hogy hello, tessék. Ön nem a csoportvezető. Azt mondta, hogy hello, tessék. Ezt mondtam, de én azt mondtam, halló, tessék. Ezt mondtam, azt mondtam, de én azt mondtam, halló, tessék. Uram, igen, de hanyas. Nem mondta, hogy hanyas, uram, ez itt nem a tudakozó, uram. Persze közben leteheti, most én velem nagyon kibaszott. Mert én nekem nagyon sok kibaszott. Mert én nekem nagyon sok pénzembe került, uram, ugyan. Hát rázd meg, amit mondok, az Isten bassza meg. De amíg a mentenem, de nem olyan a pálig, ami nem igaz. Agya nem olyan a túzi, uram. Ez itt nem a tudakozó, uram. Persze közben leteheti, most én velem nagyon kibaszott. Mert én nekem nagyon sok pénzembe került, uram, a kurva életbe. Hát rázd meg, amit mondok, az Isten bassza meg. De nem olyan a natálit, ami nem igaz. Nem, hogyha meghallgatna, akkor rájönne, hogy nem igaz. Nekem is benne van a magnóban, nem csak a tiéd, drágám. Én nem vagyok a drágája, nem az apád faszát. Engem búzi lehet, engem búzi lehet. A faszom, én vagyok a búzi, igen az uram, ez mikor van téve. Nem vagyok a drágája, nem az apád faszát. Engem búzi, agya búzó, tesz, anya tudakozónál, a tudakozónál. Hogyha nem tudangána, tudakogyónál, Pina a futja vége, drágám. Én nem vagyok a drágája, nem az apád faszát. Engem búzi lehet, a faszom. Én vagyok a búzi, igen az uram, ez mi borom van véve. Hogyha ezeken mit tonasz tesz, én meg vagyok azónál, tudakozó te. En a tudakozónál, tudakozó szemek. Teljen a tudakozom azon. A tudakozó személyzetével kapcsolatban én nagyon rá. Én vállalom, tudod mit? Vállalom ezt a beszélgetést. Tudja mit? Nem jelentkezett, nem magát. Teszem-e? Lű!